Por ti mi corazón palpita, siempre he sido tu chiquita. ¿Cuántos te amos van ahorita? Yo ya perdí la cuenta. Quiero decirte que te amo. Ya van segundos y te extraño. Que dure siempre esta casualidad. Es que los otros no entenderán lo que se siente ser amigos, ser tan buen amantes, baby, un poquito más. Que dure siempre esta casualidad. Es que los otros no entenderán lo que se siente ser amigos, ser tan buen amantes, baby, un poquito más. Entre las bromas, ay, yo lo sé, que te enamoraste y yo, bebé, real no soy perfecta, amor que me inyectas, no me dejas quieta. Soy tu bebecita, te espero ya mis páginas donde no están escritas, porque los dos juntos podamos pintar donde vamos a estar y nos va a encantar. Que dure siempre esta casualidad, es que los otros no entenderán lo que se siente ser amigos, ser tan buen amantes, baby, un poquito más. Que dure siempre esta casualidad, es que los otros no entenderán lo que se siente ser amigos, ser tan buen amantes. Hát akkor üdvözlök mindenkit a Kundalini fedélzetéről. Nem mondom, hogy rendhagyó videó lesz, mert ilyet még nem csináltunk. Ugye a Schengeni országokból nem lehet beutazni az Amerikai Egyesült Államokba, azt láttátok is az előző videóban. Volt egy pont, amikor egy kicsit így elszomorodtam, hogy egyedül vagyok a Karibon, ismételten úgy néz ki, hogy hónapokat kell egyedül töltenem, és egy kicsit már ez sok. De van egy jó hírem, ezt az egyedüllétet és ezt a rengeteg szabad időt arra fogom felhasználni, hogy megmutassam tényleg a mindennapjaimat. Nem étterem, nem a parton fogunk rohangálni, megmutatom azt, hogy fogok élni magányosan. Nem terveztem meg a következő 2 hetemet, egyszerűen fogtam magam, megkaptam ezt a borzasztó hírt, felszedtem a horgonyt, és azt mondtam, hogy gyerünk, megpróbálunk valami olyan tervet csinálni, ami egész egyszerűen azt fogja biztosítani, hogy ne halljak éhen. Megyünk Francis Bay-re, és megnézzük, hogy milyen kaják vannak a hajón. Megpróbáljuk túlélni ezt a 2 hetet úgy, hogy nem megyek boltba. Nem lesz egyszerű. Nunca lo entendí que pa' mí amar no es lo mismo para otros. Quiero mucho más que eso. Dices que tú no podías más, que eras débil, que no tengo espacio para otra cicatriz más, Espero que esta sea la última vez, pero seamos sinceros que no aprendo nada de nada, Es que me va a enloquecer, no fui el primero, ni seré el último, ni seré el último. Rompiste mi corazón, no fui el primero, ni seré el último, ni seré el último. Rompiste mi corazón, Este mundo es así, baby, no es culpa mía. Antes del arco iris llueve un par de días. Mi vida cae en pedazos, pero sonreí, porque no me arrepiento que todo lo di, Me como la crítica, baby, porque eso no me hace reaccionar. Sigo y yo sigo mi vida, baby. Difícil pero se siente natural, Me como la crítica, baby, porque eso no me hace reaccionar. Que yo sigo mi vida, baby, que yo sigo mi vida, baby. No fui el primero, ni seré el último, ni seré el último. Rompiste mi corazón, no fui el primero, ni seré el último, ni seré el último. Rompiste mi corazón. Na, megérkeztünk Francis Bay-be. St. John-on 3 horgonyzási hely engedélyezett. Itt a Francis Bay-be, Cruz Bay-be becsekkolás miatt, az Immigration és a Customs miatt. Van még egy harmadik. Hol is van a harmadik? A harmadik. Úristen, nem tudom hol a harmadik. Francis Bay,
Cruz Bay. És Cruz Bay előtt van egy kis parcella még ott a Canal Bay szélénél. Úgy ítéltem meg, ez a legbiztonságosabb, ez a legnyugodtabb. Nyilván ez van a legtávolabb a civilizációtól. Itt van egy beach mellett megy egy út, az út túloldalán van egy birodalom, ilyen kis hamburgeres, kis grilles, ami engem most igazából nem fog nagy lázba hozni. Bolt nincs, semmi nincs, tehát nincs olyan, hogy bemegyek a boltba és veszek egy kiló krumplit. Semmi, zéro, nulla. Megérkeztem, ledobtam a horgonyt, itt vagyok Maho Bay-be, illetve Maho és a Francis Bay közötti mesdjén, itt horgonyzó területen dekkolok, most pedig le fogjuk csekkolni, hogy milyen ételekkel tudok gazdálkodni az elkövetkezendő néhány napban. Megérkeztem, és mire mindent rendbe raktam a hajón, addigra jött egy kis zápor, csutka víz minden. Kíváncsi vagyok erre a tokra egyébként, hogy most milyen. Elméletileg ez egy vízálló tok, és még nem próbáltam ki, hogy egy kis szellőbe ez hogy muzsikál. Úgyhogy ez volt az első alkalom. Na most menjünk be, és nézzük meg, hogy miből élünk. Mindent elrakunk a helyére. Most következik az a rész, hogy megnézem, hogy milyen ételeket tudok a hajón összekukázni, és ezeket mind ide fogom rakni a konyhapultra. Átnézzük, és megnézzük, hogy mi ehető belőle, mi nem ehető, minek járt le a tartós élelmiszereknek a szavatossága, úgyhogy csapjunk bele. Hülye vagy, bassz meg! Azt a kurva bassz! Első kör oké? Jön a tévé alatti rész. Kurva. Jó, hát azért vannak cuccok. Ó, kókusztej. Van itt minden, gyerekek. Hát ezért kezd alakulni a történet, azért ilyen nagy bajban nem vagyok, úgy látom. És még a mosogató alatt az ilyen hagyma, zöldség, ilyeneket, azokat még meg sem néztem. Ez az. Itt egy ilyen fűszeres, van egy ilyen. Na nézzük akkor, miből élünk. Azt mondja, hogy ebbe a cuccba kókuszkrémek vannak por állagba. Úgyhogy ez gyakorlatilag ilyen pudingos szerűség, zacskós levesek. Ezek gyakorlatilag zacskós leves és édesség. Azt mondja, hogy a zöldségeket, meg a krumplit, meg a hagymát megnézzük. Van vörös hagymám, elég rendes darabok. Van belőle 7 darab. Van 2 kis háló krumplim, amik már kvázi ilyen csírázásnak indultak. Fokhagyma, hagymából jól állok. Ez a rész, ezt majd kicsit azért rendbe rakjuk, de ez a rész, ez mondjuk rá, hogy oké. Vannak ilyen fűszerek, kérlek szépen, balzsamecet, teriyaki, szójaszósz, édessavanyú szósz, bazsalikó, halfűszerek, kakukkfő. Ez is mehet félre, ide rakom a lépcsőre. Ezek tészták. Szóval ilyen tészta, olyan tészta, spagetti tészta. Tésztásnak is itt a lépcsőn csinálok egy helyet, így. Nézzük a következő cuccot. Cukor, ami ilyen édesítős. Ez micsoda? Spanyolországba vettük. Parabolosz. Ezt zöldfokin vettem az óceán átkelés előtt, mutatom is. Ez krumplipüré porállagba. Elhiszem, hogy ez krumplinak a granulátuma. Hú, ezek legalább cukrom van. Tudok édességeket csinálni. Ez mi? Pallilos redondos. Zseniális. Ezt nem tudok mit kezdeni. Hungarian Red Gold. Piros arany. Dominikán vettük maniókaliszt. Vagy tápióka, vagy manióka. De kurvára nem voltam jó soha. Hoppá, valamivel vele nyúltam, ragadós. Lencse, hát tudtam volna, hogy van lencse, csinálok szilveszterkor lencsét. A babokat meg az ilyen szarságokat innen is megpróbálunk kivadászni. Tisztaság van itt, azért ennek örülök, hogy nem ég a pofám. Vagy lehet, hogy kéne, de nem ég. Ez még rosszabb, ugye? Ez a tároló lesz, az a tároló. Bele fogom rakni a liszteket, a tápióka lisztet, manióka lisztet, a gríz, az összes ilyen porállagú, krumplipürének való cuccot, ami így alapanyag és ilyen porállagú. Ja, hogy ez ilyen reggeli cuccos. Meg kéne túrni ezt a részt. Farine, blé, teljes kiölésű liszt. Ez is. Na nehogy csináljak egy pékséget itt a strandon, érted? Műzli. Kurvára tudok enni tésztát. Rizs. Hoppá, vörös bab. Barna rizs.
Van ilyen nudli tészta, ennek mondjuk a szavatosságát azért megnézném. 2020, 11. hó, 29. Emberi fogyasztásra alkalmas. Megjött a Lafroy vörösbabba kurva jó vagyok. Hagymám van, babom van, babsóletet fogok csinálni. Björk veggie. Hűha, ez valószínűleg ilyen rizs ízesítő cucc lehet. Tejszínes balhé, gluténmentes, úgyhogy biztos nem én vettem, hanem gomboska. Emlékszem, ez egy nagyon jó... Nem tudom, hogy a kanárd kacsa vagy liba. Majd a Stefánt meg kell kérdezni. Stefán, a kanárd az liba vagy kacsa? Léci. Ez olyan kacsa vagy libamáj volt, ilyen rumos balhéval van átított. Martiniken az én fogyasztottam kacsamájat. Banán ízesítésű, megpróbálok egyet kiszabadítani. Ilyen. Ezek kurva jók. Ó, gyerekek! Liszt! T55-ös. Hol vannak a teljes kiődésű lisztek? Hát jó, annyira nincs sok lisztem. Mennek a rizsák. Ó, de fasz a bazd meg, nagyon jó! Nagyon jó! És akkor gyerekek, ez a... Oszt a kurva, bazd meg! Rizs, bab, liszt, gríz, kukoricaliszt, tápióka, manióka, meg burgonyapüré. Köris csirke, gyors levesek. Zseniálisak. Olaj, Ó, a barbecue-hoz a hickory smoke, ezt mindenképpen meg kell kóstolni. A Kraftnak a cucca meg a bullseye, ez zseniális. Uncle Ben édes savanyú, kantoni kacsa. Bonnie Mama lekvárja azért ott van a toppon. Ez mi? Cukormentes, tököm tudja milyen tej. Búzatej. Azt nem tudom, bazzeg. Gomboska nem tudom miket vásárol itt össze. Mondjuk lehet, hogy ezeket én vettem neki. Ez is valami bio, faszom tudja mi ez. Gyerekek, jól állunk. Dr. Pepper. Ez nagyon fontos lesz, hogy hány darab van belőle, mert ezt be kell osztani. Mert minden nap egyet, ha megiszok, akkor konkrétan van Dr. Pepperből 2, 4, 6, 8, 9 doboz Dr. Pepperem van, ami annyira nem jó hír, mert ha 2 hétre kalkulálunk most ezzel a túléléssel, akkor 5 napom szopóban van. Le fog merülni a GoPro. Csapjunk bele a lecsóba. Van zöldségmixem, ezek jók lesznek köretnek. Milyen király vagyok, hallod? Van zöld babom, van spenót, hajrá Popeye, paradicsom, cékla, bassz meg. Honnan a faszomban van nekem céklám, de szeretem a céklát. Na ebben mi van? Ez a liszt az nem véletlen van ebbe az acskóba. Ebből a lisztből sütöttünk Orsival kenyeret, emlékszem. Olyan jó lenne itt lennének Orsiék, ők annyira élik ezt, imádnám. A Romannak az ötleteit. Nagyon szeretem, ha itt vannak. Picsába, kurva Covid. Hoppá gyerekek, ez marha hús leves. Komoly lehet. Azért kókusz tejjel jó vagyok, nem? Fehér babba is jó vagyok. No comment, ez a best of best. Panír. Ha fogok halat, a halat kibírom rántani, vagy megbírom sütni. És nem hiszem, hogy egy sertéskarajt tudok szerezni, vagy egy bármilyen dolgot, egy csirkecomb. Bár mondjuk, vannak csirkék szabadon. Gyerekek! Ezt majd csak érdekességből, hogy horgászni. Max. Pomodori pelati, pomodoro italiano. Barack konzervem. Az utolsót a Tomival ettük meg szerintem az óceán átkelésen. A görög barack konzervnek nincs párja. Nincs több Bonnie Mama. Van valahol még egy Bonnie Mamának kell lennie. Bonnie Mama. Hol van a Bonnie Mama? Hol van Bonnie Mama lekvárja? Bonnie Mama lekvárja. Bazd meg. Bonnie Mama lekvárja megy az édességhez. Kávé. Húsom nincs. Hoppá, májkrém. Hát ez van, ebből valamit kéne csinálni. Ezt kitörlöm, mert lehet, hogy anyukám nézi, és biztos szóvá tenné nekem, hogy ha már úgyis átnézek mindent, akkor az a minimum, hogy ilyenkor ragadjam meg az alkalmat, és töröljem csak ki. Nem mint a koszos lenne, de megfogadom a tanácsát. Na jó dolgokat szokott mondani. Gyerek, iszonyatos rollozás van. Ezt figyeljétek! Figyelj! És akkor most az fog következni, hogy... Várom az instrukciókat, hogy ebből milyen ételeket lehet csinálni, nagyon kreatív ötleteket várok, és most egy kicsit játszok,
Aztán utána megyek ki, halat kell fognom. Valami húst kell szereznem.